Amikor Adolf Hitler 1945-ben meghalt, nem csak egy birodalom omlott össze vele, hanem egy titkos vagyon is maradt utána. Egyes becslések szerint ez az összeg több mint 700 millió birodalmi márkát tett ki, ami ma 5 milliárd dollárnál is többet érne. Elég durva, ha belegondolunk, hogy fiatal korában hajléktalan szállásokon aludt és képeslapokat árult, hogy egyáltalán enni tudjon. De hogyan jutott el egy sikertelen művész odáig, hogy a világ egyik leggazdagabb és leghatalmasabb embere legyen? És mi lett ezzel a hatalmas vagyonnal, amikor meghalt? Mielőtt belevágunk, ha érdekelnek az ilyen rejtett történetek a múltból, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és írd meg kommentben, szerinted hova tűnhetett Hitler vagyona a háború után. Komolyan, kíváncsi vagyok, mit gondoltok erről. A legjobb kommentet lehet, hogy fel is olvasom a következő videóban. Na, nézzük, honnan indult ez az egész. 1889-ben az osztrák-német határ közelében Braunau am Inn kisvárosában született Adolf Hitler. Apja vámtiszt volt, anyja háztartásbeli. A család szerény, de stabil középosztályi életet élt. A fiatal Adolf arról álmodott, hogy festő lesz. Ezzel viszont apja egyáltalán nem értett egyet. Álmát és Bécsi Képzőművészeti Akadémia kétszeri elutasítása törte derékba. Pénz nélkül céltalanul maradt a nagyvárosban, ahol az árvaellátmánya is alig fedezte a napi kosztot. Végül hajléktalan szállókban élt, képeslapokat és olcsó akvarelleket árult, néha havat lapátolt vagy csomagokat cipelt, csak hogy legyen mit enni. Ezek az évek formálták ki benne azt a keserű világképet, ami később az egész történelmet megváltoztatta. Sokszor órákat töltött a szállón, újságokat és antiszemita röpiratokat olvasva, és ekkor kezdett el kialakulni benne az a torz gondolkodás, amit később milliók szenvedtek meg. 1913-ban egy kisebb örökségből elhagyta Bécset, és Münchenbe költözött. Ezzel véget ért a nyomor időszaka, de elkezdődött valami sokkal sötétebb. A sörpuccs kudarca után 1923-ban Hitler börtönbe került. De még a rácsok mögött is lehetőséget látott. Itt kezdte el diktálni Rudolf Hessnek a saját könyvét, Mein Kampf, vagyis Harcom címmel. Amikor 1925-ben megjelent, senki sem törődött vele, a könyvesboltokban porosodott, a kritikusok kinevették, és az emberek unalmas propagandának tartották. De pár évvel később, amikor a világgazdasági válság letarolta Németországot, minden megváltozott. A kétségbe esett emberek válaszokat kerestek, és Hitler pont ezt kínálta. A Mein Kampf eladásai robbanásszerűen nőttek. 1933-ra, amikor hatalomra került, már kötelező olvasmánnyá vált. Új házasok kapták nászajándékba, iskolákban tanították, hivatalnokoknak el kellett olvasniuk. A könyv igazi aranybánya lett. Csak 1925 és 1933 között több mint 1 millió márkát keresett rajta, és ez még csak a kezdet volt. A külföldi kiadások, például az angol vagy amerikai verziók még több pénzt hoztak. Mit gondolsz? Jogos volt, hogy külföldön is kiadták, miközben a világ már a háború felé sodródott? Írd meg kommentben. De volt egy apró probléma. Az adók. Hitler hiába keresett vagyonokat, soha egy fillér adót sem fizetett. Amikor a müncheni adóhivatal végre vizsgálatot indított ellene, kiderült, hogy óriási összegekkel tartozik. A megoldása? Egyszerűen adómentessé nyilvánítatta magát. Miközben a német állampolgárokat keményen büntették adócsalásért, Hitler egy tollvonással eltörölte a saját tartozását. Innentől kezdve a teljes bevétele tisztán az övé maradt. És innentől nőtt igazán hatalmasra a vagyona. Első nagy befektetése a Berghof volt, egy hegyi villa az Alpokban.
Ezt később hatalmas luxus rezidenciává alakította a náci párt pénzén. Később jött az Eagle's Nest, egy látványos hegytetőre épített palota, amit 50. születésnapjára kapott. Ezek a helyek egyszerre voltak hatalmi szimbólumok és magánbirodalmak, miközben a német nép élelmiszerjegyekből élt. Hitler szenvedélyévé vált a műgyűjtés is. Ügynökei egész Európát bejárták, hogy festményeket szerezzenek neki, sok esetben kényszerrel vagy rablással. A zsákmányt a Linzbe tervezett Führer múzeumba szánta, ami végül sosem készült el. Szerinted ezek közül a műkincsek közül mennyi lehet még ma is elrejtve valahol? A 30-as évek végére Hitler már túl gazdag lett Németországon belül. Elkezdte külföldi bankszámlákra, főleg Svájcba menekíteni a pénzét, ahol a banktitok és a semlegesség védte a vagyonát. Pénzügyeit régi bajtársa Max Ammann kezelte, aki minden forrást, könyvkiadástól a propaganda jogdíjakig központilag irányított. Amikor kitört a háború, még mindig folyt a pénz a könyveléseibe, még az USA-ból is, egészen addig, amíg 2016-ban lejárt a szerzői jog, és a mű közkincsé vált. A Berghofot lebombázták, az Eagle's Nest viszont ma is áll, és furcsa módon turista látványossággá vált. A műkincsek egy része előkerült, más darabok soha. Még Hitler személyes tárgyai is horribilis összegekért kelnek el aukciókon, mintha az embereket máig vonzaná ez a sötét fejezet. A végén azonban a hatalmas vagyon ugyanúgy eltűnt, mint a birodalom, amit rá épített. Egy üres ígéret, egy elpusztult örökség, és egy kérdés, ami máig ott maradt. Vajon mennyi pénz és műkincs rejtőzik még valahol Európa mélyén? Ha tetszett ez a történet, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és írd meg kommentben, melyik elveszett náci kincs vagy titok érdekelne legközelebb. Lehet, hogy pont a te ötleted lesz a következő videó témája.